in the secret office in Corvin. The visitors, they are our new workers, so they can discover the factory and we measure them and they can work in different areas here and they can test how we influence the people and how we pollute the air. 3 months ago we started really to work together, and first I searched the concept team with whom I could develop this idea. A léggyár levegőszennyezettség tervező osztályán. Különböző színek a különböző légszennyezettségi fokot jelölik. Piros jelenti a legszennyezettebb levegőt, és a kék a legtisztábbat. Szokták egyébként kérdezni sokan, hogy ennyi piros tervvel nem vagyunk-e nagyképűek, hogy valóban meg lehet-e ezt valósítani. Igen, a léggyár ezt is könnyedén megvalósítja. Van egy csomó ügynökünk a városban, például a kamionosok, mondanom se kell, a politikusok is. Kikerülnek a tervek a falra, bejön az igazgatóság, és kiválasztja az aznap megvalósuló tervet. It's not that we want to teach the people something. I think we want to show that what ozone is and how the different processes, the invisible processes in Budapest work. And I mean, the fact is that Budapest has a really polluted air. It's beside Turin and Prague, one of the most polluted cities in the European Union. Holnapi levegőt teszteljük, beküldjük a különböző keverékeket, és aztán leteszteljük, hogy az emberekre milyen hatással van. Van, hogy táncolnak, van, hogy meghalnak, vagy agresszívak lesznek. Valamelyikbe egy rakás ozont rakunk, valamelyikbe egy rakás széndioxidot. Figyelem, még mindig magas az ózon koncentráció. Kérem, nem halasszák el az oxi-ózon beszivhatását. Hova dobja? Tegyék le, amire már nincsen szükségük, mert minek is hordozgatnak minket termékeiket, és hogyha innen kimennek, akkor minden jó lesz a szép, mert itt teljesen átformálódnak. I wanted really to have facts inside about the air, and we really researched for 1 month in a group of 4 people, and also with sociologists, Greenpeace, and with the Zöld Fiatalok. Then we collected a lot of more people together who worked out the main ideas of each room. We want to make people think. And at the same time it should entertain people, and it should be an interesting place. They should discover something, and they should have a certain freedom here. Üdvözöljük titeket a gyógyszeranalízis világában. Érdekeljetek a szemüveget. Each performance somebody new arrives and does also constructs somewhere a new place, and that's actually the concept of the factory, is that it's never finished. We would like to transport it to Praha and other Visegrad countries, and maybe also in East Germany. Are you satisfied? Yes, I'm still wondering how it all happened. Tehát tényleg egy csoda volt. I'm very happy that we found so very many nice people who helped us, and I hope that they get some creative space here. Everybody who comes here feels the spirit, and that's, for me, it's great.